Sziasztok! Rég nem volt videó, ennek van egy oka. Mint például, hogy kezdődik az iskola, meg még pár dolog. Nézzük meg fele iskolát szerintem. Nézzük meg fele nem. Bocsánat, hogyha most láttatok táskát. Ez nem az iskolás táskám, ez még az elsőben volt az iskolatáskám, vagy a másodikban, mert már vagyok negyedikes. Azt akkor annyit mondjuk el, azért nem voltak videók, megkezdődik az iskola, meg egy a barátaim leszoktak a videózásokról, mert hetente 2-3-szor szoktunk videózni. Most még már csak hetente egyszer fogunk, hogyha nem, akkor hetente 2-ször, mert elkezdtek egybeesések, mint például, hogy csináltunk 5 videót egy nap, azt akkor mind az 5-et fölraktam egy héttel, egyet hétfők egyszer, de így, de hogyha ezt nem bírjuk bevoldani, akkor úgy lesz, hogy innentől már a videók úgy lesznek, hogy szombaton elmegyünk videózunk valahol, azt akkor vasárnap meg föltöltöm. Lehet nem hallatok semmit, már úgy fújt a szél, mint a vadállat. Lehet, hogy hallatok valamit. Én csak annyit szeretnék nektek elmondani most, hogy lehet, hogy a fókusz nem jó, mert be van állítva valami. Amit nem tudom mi. Most annyit mondok el, ez a videó nem lesz megvágva, akkor innentől 5 hétig semmeljuk se lesz. Lehet, hogy megvágom, csak azért, mert utolsó videó. Ezt a videót azért csináltam még, hogy elbúcsúzzak tőletek. Nagyon köszönöm azt a 15 felirat között, vagy 14-et. Én nem is számolom már, mert a csatornát nem nézegetek már 3 hete. Lehet, hogy az utolsó videó egy napja volt, de én nem tudom, az előző. Úgy látom, nincs semmi. Akkor jó vagyok. Annyit mondok el, hogy utolsó videóként sok dolgot hoztam el mára nektek, mert hát nem volt bicikli bemutató, nem volt ruhaszett bemutató, amiben elmondom, hogy milyen ruhába szoktam jönni biciklizni. Amilyen ruhába szoktam biciklizni, az egy Nike felső, Nike Pro, amit csak Amerikában lehet venni. Egyik családtagom Amerikából vette, egy Nike Pro zokni, vagy nem tudom milyen ez. Ez gatya amúgy. Így, lássátok, ez is Nike Pro-s. És akkor annyit mondok el, hogy szoktam még, amikor hideg van, rövid nadrág alul, fölül Nike Pro felső, és nincs alatt a rövid ujjú, mert hogyha van alatt a rövid ujjú kilátszik, azt minden. Lehet, hogy úgy lesznek a videók, hogy most bocsánat, hogyha hallottatok egy ilyet, csörgészt. Látod, hogy végig hallatok valami csörgészt. Nem látszik az ajtón, bocsánat, mert már kimentem a videózásokból. Megszoktam, hogy nem videózok. Már 30 éve. Ugye most 4 perccel megyünk. Annyit mondok el, hogy most lett egy új selfie bottom, és most már ezt tudják. Kinyit. El tudjátok ezt hinni? Végre, a videózásom végén lett egy rendes selfie bottom. És ennek van lába is. Hova tettem már? De hülye vagyok. Meg a videózás végére épp meg lett a mikrofonom is, amit most nem bírok használni, mert nincsen internetem, mert ott csak internettel lehet, de majd beállítom, hogy ne csak avval lehessen. Minden a csatorna végére lesz meg, minden jó.
Na most már tudtok állni, és nem kell operatőr, mint mindig, amikor jövünk videókat csinálni. Annyit mondok el, hogy azért jöttem le, hogy elbúcsúzzak titektől, és hát annyit mondok el, hogy ugye hát befejeztük az egészet. Ez nekem nagyon szomorú, hogy most el kell válnotom, el kell mennem egy kicsit visszább, és lehet, hogy nyugodtan leiratkozhatnak, mert most már nem arra megyek, hogy még legyen a 20 feliratkozó, hanem arra, hogy csak csináljak videókat, hogy amikor unatkozok, akkor ne annyira unatkozzam, mert itt vagytok nektem. Iratkozzatok fel, hogy ti kis Pandolivér. Én egy kicsit rosszul mondtam, mert én vagyok az Olivér a jövőben, és ennyit mondok, hogy ne iratkozzatok le, meg iratkozzatok fel. Hogy nem tudom. Ilyeneket nem tudok. És akkor annyit mondok el, hogy végre egyszer van olyan, hogy lejöhetek egyedül, és egyedül bírok videózni, úgy, hogy nem csinálok ilyet, hogy fogok egy ilyet, ebbe belerakom valahogy az állványok, a fogós valamimet, azt akkor ezt meg így az aljába, és ezt leszúrom a földbe, azt akkor ez megáll, ezt messzire kell menjek tőle, hogy ez aki nem iratkozik fel, ez megy a hátába. Olyan szúri. Azt akkor annyit mondok még el, hogy most lesz egy bicikli bemutató, mert elmaradt régebről. Tudom, hogy lehet, hogy most ami előzőleg csinálva a videó egy-két napja lett, vagy egy hete, vagy nem is tudom már, mert mostanában nem töltögettem fel videókat, egy az, hogy nem bírtam videózni egyedül, nem volt meg az állványom. Ezt az állványt már nagyon régóta megvan nekem, készült is vele videó, ami nem volt föltöltve, de engem ez nem érdekel, hogy fő van-e töltve van, nem. Engem az érdekel, hogy legyen egy állvány. És szerintem az nincs föltöltve, az a ilyen GTS, és akkor töltem szét. Letölt a fogója, ami így a telefont így fogja. Azt akkor ugyebár attól még a GoPro-t bele lehet szerelni, mert ilyen az, ahol lehet csatolni. Bele lehet szerelni, csatolni, és attól még a GoPro-val lehetett, de GoPro-val egy az azért, mert magamra szoktam rakni. Egy az még, hogy amikor GoPro-t rárakom, akkor a GoPro, hát ebben nem tudom, hogy van ilyen stabilizátor, hogy nem annyira rázkodik. De nem annyira jön át, hogy mennyire rázós az út. Telefonon egy kicsit átjön jobban. És annyit mondok el, hogy hogyha még ezen a héten már nem lesz videó, hétvégén, vasárnap lesz egy olyan videó, amivel lehet, hogy Cornél is szerepelni fog. Azért örülök ennek, mert tegnap Cornéllal találkoztam. Azt akkor majdnem mondtam neki, hogy hello, ráészem el vasárnap videózni, mert hiányolnak a nézők. Nem baj, hogyha nem hiányoljátok. Lehet, hogy engem már hiányoltatok, hogy nem voltam videó. Most tudtam, az utolsó videó egy hete volt. És hát most ugye már ez a legutolsó. Ez csak annyit mondok, de ez nem utolsó, hanem még lesznek attól videók. Csak én átávozok, és vasárnaponként lesznek videók. De ezt úgy képzeljétek el, hogy szombaton kimész videóztatok, este megvágod, vagy holnap, vagy vasárnap reggel, azt föltöltöd. Azt mehetsz dolgodra. Ennyi. Lejövök egy fél órát videózni, és ennyi. Lehet, hogy ez csak egy 10 perc lesz. Engem nem érdekel mennyi idő. Engem csak az érdekel, hogy ne unatkozzak. Ezt úgy képzeljétek el, hogy fúj a szél, lehet halljátok, azt
akkor megmozdult egy ág. Jaj, de félek. Semmit is se szoktam félni amúgy. Néha félek egy lámpától, az igaz. Mert egy ilyen érzékelős lámpa, ha közel és hozzá fővillany. Az akkor este, a semmi közepén, ahova kívánnak egy lámpánk olyan, mert ott szoktunk mászkálni este, ottan szépen annyit történt, hogy bekapcsolt. Nem volt ott se macska, se kutya. Honnan lett volna, semmi sem volt ott. Bekapcsolt. Hát úgy képzeljétek el, hogy szívrohamot kaptam majd. De most annyit mondok el, viccei kívül, hogy néha történnek paradolgok. Mondjuk néha videózás közben. Lehet, hogy az egyik videóban észrevettétek, lehet, hogy abban is beparáztam. Lesz majd ilyen nagyon para videó valamikor, és abban annyit tudok elmondani, hogy de az nem most lesz, az majd egy pár hét múlva. Annyit mondjuk el, hogyha ilyen befőjek, hogy mert ezt nem veszem fő többször ezt a videót. Lejövök egy 30 percet videózok be, most nem arra jöttem, hogy itt legyek 3 órát, és végre megcsináljak egy rendes videót. Nem arra jöttem, én arra jöttem, hogy egy videót megcsináljak. Bírom az ilyen barátaimat, hogy mondják, hogy Oliver, úgy látszik, hogy nem vágod meg a videóit. Igen, most egy pár héttel ezelőtt, amikor volt az utolsó videó, meg az előtti, ugye figyelj, én annyit mondok, hogy nem akartam többször fölvenni. Engem már idegesít ez. Az is idegesít, hogy néha az árványom sose áll meg a lábán. Most azért nem videóztam, mert nem volt kedvem hozzá. Értsétek meg, nekem is könnyűgalom, nem csak ilyen, mondjuk pár barátomnak, mint a Cornélnak, hogy egész nap bent ülök, azt nyomom a Brawl Stars-ot. Ja, figyelj, én néha Brawl Stars-ozok, de akkor is, amikor itt a Cornél. Nem is szoktam Brawl Stars-ozni, esetleg nézem a tévémet, vagy a telefonomat. Ennyit szoktam csinálni. Egy nap nyomok 2 óra hosszát a telefont. Ti is szoktátok, legalább 3-ig van, nem tudom. Aztán engem néha, tudjátok, egyik barátomat, Noelt, tudjátok, lehet szerepült videókba, én úgy tűztem szerepült videókba, és annyi történt, hogy Noelnek van egy telefonna. Teljesen kiidegült az agyam. Most készült egy Oliver Channel csatornám, Oliver Channel dollárság. Azért mondom ezt így, mert nem is tudom, amikor mondom, hogy itt az utolsó videó. Mi is csinálok még több csatornát. Az nem is egy új csatorna, az alapú OK csapat lett OZ, aztán még lett Oliver Channel. Aztán még van az OB csapat, amit sohasem fogok megváltoztatni. Most van a telefonom, ez lesz szerintem örökre a telefonom, hogyha nem töröm szét. Vagy például nem kapok telefont újat valamikor. De én szeretem ezt a telefont, nem akarom leváltani, nagyon sok a tárhelye. Képzeljétek el, múltkor kitaláltuk, hogy elmegyünk biciklizni. Jó sár volt, meg minden, de ki lehetett kerülni azokat a kis csócsákat. Elmentünk, jó, nálam volt a telefon, nem szidom le, de előtte képzeljétek el, hogy fölidegült a telefonjával, kiidegült az agyam, meg komolyan, megmondtam neki, hogy nálunk ne annyira sokat telefonozzon, meg ilyenek. És akkor képzeljétek el, elmentünk biciklizni.
most nem videózni mentünk, hála az égnek, mint Mutkó, hogy elmentünk videózni, aztán az lett belőle, hogy na viszlát, ezt én nem tűntem fő, mert hogy egy nagy rossz lett. És annyit mondok el, hogy jó, ott voltunk egy kicsit, Cornél beijedt, de úgy nagyon, beijedt úgy nagyon, mert errefele vannak rókák, meg ilyenek. Akkor jó, mondom Cornélnak, menjünk lassan vissza. Noelnél nálam volt a telefonja, meg egy hangszóró. Szépen, ugye van egy rossz biciklije, amit láthattátok. Nem láttátok. Az egy ilyen zöldes bicikli, majdnem olyan, mint az enyém. És hát ugye már majdnem ketté tölte. Eddig, amit láthattatok, szürke biciklit, amivel jött, az enyém volt, az volt a projekt biciklim. És hát ugye már hát azt szétszedtem, de úgy nagyon, csavarok elvesztek, néhány, azt ennyi volt. Most már azt a biciklit, hogyha összeépítem, szerintem avval nem fogok eljönni. Lehet, hogy még szerepelni fog az ilyen vasárnapi videókban. Egy fekete bicikli, igen. Tárcsafékes, nuku váltó, nuku fék, ja van fék, tárcsafékes, és ennyi. Annyit mondok el, hogy be fogok ide vágni egy képet, ide, látod most itt van, hogyha nincs, akkor nem vágtam meg a videót, már megbocsáss, Nyuszi. Azt akkor, hogyha bevágtam, hogyha nem, akkor engem nem érdekel. Ugye, hogyha bevágtam, amit bevágtam, az egy kép arra a videóról, amiben megláthassátok, hogy milyen biciklivel jött. Lehet, hogy van arról videó, arról a bicikliről játsző, csak az így föltöltve. Akkor ugye már jó, de akkor gondolkoztam most. Drága Noel barátom, hogyha nézed a videóim, bár tudom, hogy méges vagy rám, a tesójai, hogyha nézik a videóim. Most annyit mondok el, hogyha méges rám a Noel, én megbocsátanak neki. De a Noelnek belül van egy olyanja, hogy most megbocsássak neki, vagy ne. Mert úgy emlékszek, mintha nem bocsátana meg nekem. Én érzek belül valamit, amikor összeveszik, vagy valami, akkor érzek belül valamit, hogy most minek is csináltam ezt. Jobb lett volna. Igen, most abban hülyéskedett nálunk, hogy letöltött valami játékot, azt behazudta. És megbeszéltük, hogy nálam esetleg nyomkodhassa a TikTokját, vagy az ilyen valamiket, nem hogy nézni a videóimat, ha nyomhassa ilyen YouTube meg a TikTokot, azt akkor, hát ő nem tartsa meg, azt ugye töltögessen meg nálam a játékokat. Még beszéltük, sok internetet fogyaszt. Aztán szépen elment a Cornélhoz, meg elment a Cornélhoz, mert ő a Cornél megengedi, hogy letöltsek mindent. Szépen bekapcsolta a Cornélnál a YouTube-ot. Cornélnak van egy nagyon gyors telefonja, csak az internet is jó. Bekapcsolta a telefonját, alig akart betölteni a YouTube. Ezért mondom Salvador Noelnek, hogy az a telefon nagyon sok internetet elfogyaszt. Tényleg most egy ilyen Samsung, én naponta fogyasztok 3 gigabájtot, vagy 2, vagy 1. Lehet, hogy még 1-et se, vagy 2-t se. Azt akkor szépen, hogyha nem látszottam, akkor most igazából hallottátok szerintem, amit beszéltem. Azt akkor ugye méges vagyok rá, meg minden, de azért mindig még olyan érzésem van, hogy mintha én megbocsátott volna, csak én úgy érzem, mintha nem bocsátott meg volna belé. Mert csak mondja itt, hogy bocsánat. Meg Cornél is így szokta,
én nem színom le őket, kész. Egyszer is, amikor legalább el akartunk jönni videózni, akkor mondják, hogy nem akarok elmenni oda. Nem akarnak eljönni. Soha. Mert hogy mondják, inkább Brawl-Stars-ozzunk, meg Roblox-ozzunk. Úgy emlékszek, 2 Brawl-Stars-os videónk volt. Mi lett a vége, ha? Annyit mondok el, hogy Cornéllal is csináltunk egy Brawl-Stars-os videót. Meg Nyuszival is. És abban és hát nem jól sikerülnek azok, ahol ketten vagyunk, és ketten kell egyszerre beszélni. Mert most nincs, hogy a telefonhívásból, mi történik, az egészben nem lesz nekem hangom, meg neki sem. Szóval ennyi. És annyit mondok el, hogy amit még el akartam nektek mondani, az itt van, bicikli bemutató. Szóval nekem van egy váltóm, itt, ami hát nincs bekötve. Van csak egy szajla, és nincs váltó, szóval ezt kézzel bírom átrakni. Azt akkor van itt egy fék, másik fék nincs. Elő nagy kedék, hátul kicsi. És hát be van zöldre festve. Most, hogyha nem annyira láttátok, bevágok egy képet róla. Annyit mondok el még, hogy most komolyan, ez nagyon szomorú nekem. Mert bejött a videózás nekem. Mert mondom, de sok pénzt keresnek a videózásból. Igazából annyi pénzt kereső, mint amit kereső a szemlítevésből is. Sem ennyit. Én ezt nem akarom leszűnni a YouTube-ot. YouTube nagyon jó. Nagyon jó a YouTube. Csak én nem tudom, hogy kell vele pénzt keresni. Én nem is akartam az egészen pénzt keresni. Néha azért van bennem olyan érzés, hogy azért, hogyha már valamit csinálok a YouTube-nak, akkor legyen pénzem. És hát annyit mondok rá, Cornél, meg mindenki, aki már voltak a videóimban. Még mindig mondom nektek, köszönöm. Köszönöm, hogy megbírtuk csinálni ezt. Hogyha egyedül videóztam volna, elmondjam, mennyi feliratkozó lett volna? Ennyi. És hála nektek, nem ennyi feliratkozó van, amennyit mutattam. Hála nektek, beindult a csatorna. És hát nem akarom úgy élni, hogy ezért követeljetek tőlem pénzt. Én követelnék tőletek pénzt. Már hát nincsenek olyan jó barátaim, mint egy barátom, aki a legjobb barátom. Nincs még egy olyan. Nektek is lehet van egy legjobb barátotok. Most bocsánat, hogyha pontosan két. Nektek is lehet, hogy van egy legjobb barátotok. És a legjobb. Annál nincs jobb. Csak az van. Nálam úgy van, hogy van egy legjobb barátom, ami nem szerepelhet a videóimba. Nem is vághatok róla képet, de hogy milyen jó barátok vagyunk, csak annyit elárulhatok, hogyha nézi ezt a videót, üzenem neki, hogy iskolában találkozunk, meg vasárnap lesz videó. Meg ilyenek. És annyit el szeretnék mondani, hogy Noelnek üzeném azt, hogy Noel, légy szíves, hogyha akarsz velem még barátkozni, meg ilyenek, akkor én tagadni fogom. Már megbocsáss. Meg komolyan, miért hazudtad azt nekem, hogy letétetted, aztán bölgálsz? Komolyan.
én nem tudtam, hogy van Stambergászod. Azt be kell hazudni. Be kell hazudni, hogy nincs, azt letöltöd. Komolyan. Jó barátok volt. Nagyon jó. Szerintem elhiszem azt, amit az osztálytársaim mondtak rólad. Szerintem elhiszek mindent. De te még mindig azt mondod, hogy az nem igaz. Én elhiszek mindent. Téged szinte a tesód is, a löbetű is teszód, nem csúnya szó, hanem név. És hát annyit mondok el, ő mondta ezt mind rólad. Nem a Kristóf, meg a Zsombor, meg az ilyen. Jó, ezek csak példák voltak, de ilyen osztálytársaim nincsenek. Nem a mondjuk Pisti, vagy Józsi, vagy nem tudom ki mondta, hanem ezt mind a tesód mondta. Mind a tesód. Mert a tesód az osztálytársam. Mind a tesód mondta, hogy te nem csinálod a házikat, te nem csinálsz semmit, meg minden. És csak én azért mondtam így, mert tényleg a Leo megvált volna ezért, hogyha én úgy mondom, hogy ő mondta. Téged vert volna meg. Én csak próbálok téged védeni, meg minden. Nagyon jó barátok voltunk, de most már kész. Akivel eddig jó barát voltam. Kornél. Veled egyszer megbeszéltük, legjobb barátok vagyunk, vagy nem tudom, mit beszéltünk meg. Nincs még egy legjobb barátom, én legjobb barátom van. És én ugyebár a legjobb barátom, de a második vagyok. És ma üzenem neki, hogyha nézi, hogy te vagy az egyetlen legjobb barátom, hogy te vagy az egyetlen rendes barátom. Te vagy az egyetlen rendes barátom. Az a titokzatos személy. Én az egyetlen legjobb barátom. Akinél második legjobb barátja vagyok, mert van egy jobb. Aztán akkor ugye a Kristóf, vagy a Nyuszi, szerintem azt csinálta, hogy ugye ő is legjobb barát a titokzatos személye. És szerintem azt csinálta, az szépen rábeszélte, hogy legyen ő az első. Mert egy kicsit a Nyuszi mondhatni róla azt, hogy nem egy olyan rendes emberfajta. És annyit mondok el, hogy elbúcsúzok tőletek. Annyit mondok, hogy sziasztok! Lehet, hogy még találkozunk, meg ilyenek, de én abba hagyom a videózást egy ideig. Komolyan. Most ezt nem akarom úgy véni, hogy teljesen abba hagyom. Hanem úgy akarom, hogy egy időre. De addig is nézzétek a gyönyörű tájat. Elmondok még egy titkot. Nem is titok annyira, itt készült az első videó. És hát, annyit mondok el még, hogy ugye most hát nem csak annyira így menni, és akkor jön utána víz a kamera, és visszatjuk a ráfogok. Visszamegyek most a cuccaimba, azt akkor elmondok nektek valamit közben, miközben pakolok, és lassan megyek.
Annyi, hogy ezt nem a feliratkozókét csinálom. Második, vannak olyan barátaim, akik föl se iratkoztak. Harmadik, van egy rossz hírem, és egy jó hírem. Kezdem a jóval? Jó, kezdem a jóval. Az, hogy elég jól érzem itt magam. A rossz, lehet, hogy unatkozni fogok legalább egy hétig, mert hogy titeket nem foglak látni. Lehet, hogy most láthattok egy GoPro-s felvételt, hogy rajtam van, azt biciklizek szépen. És ennyi. Komolyan, most kicsinál olyat, hogy így. Fölcsipteti a blúzára a kamerát, és így, na. Én csinálok ilyeneket, mert nincsen olyanom, amit magamnak teszek, és akkor nem esik ki. Ez eredeti Nike Blue, szóval vigyázzok rá, de attól még rácsiptethetem ezt. Van még sok ilyen blúzom, már még mondtam. Csak nem volt. Annyit mondok el, most van kb. Egy olyan 5 óra. Még azt nem tudjátok, hogy most hány óra van. Nektek van most hétfő. Úgy tudom, vagy lehet, hogy vasárnap. És hát annyit mondok még el, hogy ugye az első videó itt készült. Ugyanitt, csak ott a hátam mögötti fánál, amit lehet nem látok. Nem is kell, hogy lássátok. Így is el tudom mondani nektek. Az, hogy köszönöm, hogy feliratkoztatok. És annyit mondok el, hogyha új néző vagy, léci, iratkozz fel. Mert hogyha nem akarsz, nem muszáj neked. Én még annak is örülök, hogy ha még lesz az 1000 megtekint. És lehet, hogy már megvan, azt én nem tudok róla, mert mióta néztem még a feliratkozókat, hogy hány van. Amióta nincsen gépem. Mert telefonon, amúgy telefonnal videózok. Lehet, hogy észrevettétek a fókuszon, meg mindenre. Telefonnal videózok. És így jobban még vagyok, mint a tesóm kamerával. Annyit mondok el, úgyhogy ha végén az videó, a csatorna kezdetét ebben videóznák, akkor annyi lenne, hogy nincs beszéd, csak egy nagy kép, és ennyi. Annyit mondok el, hogy néha a GoPro az van, hogy azért van nektek ilyen itt leírva ilyen 2017. Nem azért, mert 2017-ben videózok, visszamentem az időben, az 2017 volt, hanem azért már nincs beállítva rendesen, meg az akkumulátor csak úgy tudom tölteni, hogyha kiveszem. Mert szépen betöltem a töltőlukját. De hát ő még működik. Ez már meglát egy szeméttelepet is. Annyit mondok el, hogy majd ez pár videóban lehet, hogy működni fog, és itt lesz benne egy bluetooth-es fülhallgató, és akkor az... TikTok trend. Itt nem tudom, mit gondoltam. Lehet meglátta a szájamat. Na, akkor annyit mondok el, hogy később találkozunk. Még lehet, hogy ezután lesz egy short videó. De én nem tudom. Lehet, hogy még itt fölveszek még egy videót, hogy utolsó utáni, hogy még elköszönök, hogy nagyon köszönök, hogy néztétek, meg mindent. És hát annyit mondok el, hogy
akarném, hogy legyen olyan, hogy Kornél eljön, és vele csináltok meg volna az utolsó videót, de mivel nem jött, azért fölvettem a biciklizős szettemet, azt mondtam anyukámnak, elmegyek, megnézem a Kornélt, otthon van-e, tán elmehetünk-e biciklizni. Megnéztem, zárva a kapu, nincs sehol, megnéztem mindenhol. Mamájához már nem akartam bemenni. Azt annyit mondok el, most lehet, hogy nem fogtok annyira jól megállni, mert magasabban lesztek. Hú, de magasak vagytok. Hú, de dőlünk itt. Jó, lehet, hogy nem látszik a fejem, de nem érdekel, lehet, hogy messze vagyok tőletek. Azt se érdekel, lesznek ilyen videók, hogy hogyha már a videónak vége, sziasztok! Itt az történt, hogy fordítva lett megcsinálva a vágás, és hát ilyen lett. És igazából most így beszélek nektek, mert nincsen hang, ugye, mert a GoPro egy kicsikét rossz. Itt most iszom a vizemet, és hát titeket is meg akartalak itatni, de nem sikerült. Aztán meg öntögettem a kereket. Hát mondhatni, hogy itt megnéztetek engem, hogy jó vagyok-e még. Na, itt abba hagyom az ivást, bedakom a táskába, és hát lassan megyek valahova. Én sem tudom, hogy hova, mert tegnap csináltam, és ma van nekem hétfő. Itt bicikliztem, itt hülyéskedtem. Itt próbáltam beszélni, de észrevettük, nem sikerül. Nagyon meleg volt, 40 fok volt, és hát ilyenkor azt mondtam, hogy jó, de jó biciklizni is múlva. Hát de nincs hang, szóval nem tudhassatok. Na itt visszamegyek, tehát szépen itt átmegyek a bozótba, itt majdnem eleszek, aztán itt jövök, majd megcsinálom a csükkön. Mondom, de jó lesz. Itt elestem, és mondom, hogy hát eddig vettünk GoPro felvételt. Itt mutattam, hogy jó vagyok. Itt próbáltam még mindig beszélni, de itt még hülyéskedtem. Itt félkedtem, mondom, még nagy biciklizek, azt akkor vége. Szóval, ugyebár, hát, hogy nem biciklizni akartam most, hanem valamit. Ja, a smiley. Igen, ezt szépen. És itt megállítom a felvételt. Szóval, meg volt a GoPro felvétel. Közben találtam egy kábelt, ami smiley. Nem tudom, hány éves lehet, már nem beszél. És fejjel lefelé vagyok. Ott találtam. Azt akkor lehet beraktam a táskába, azt majd kidobom a kukába, mert
Itt annyi szemét van, nézzétek. Annyi szemét. Itt éppen elestem a GoPro-val. Azt akkor ráestem egy kábélra. Mondom, még rász. Ja, hogy az már nem működik. Hát ennyi is lett volna ez a videó. Lehet, hogy még lesz egy GoPro felvételetek, de szerintem nem. Sziasztok! Hát, még lehet, hogy lesz egy rövid videónk. De nem tudom, hogyha nem volt GoPro felvétel, én hibám. Bocsánat. Nézzétek a tájat. Bocsi ezért a kiköszönését. Egy az, hogy jött egy autó, megijedtem, azt elszóltam. Igazából nem megijedtem, hanem nagyon megijedtem. Azt mit tudok csinálni, hogyha elfelejtettem rendesen valamit elmondani. Lesz még egy GoPro-s felvételetek. Sziasztok! Viszlát! Nézzétek a tájat!